második helyezett pedig a Patrikék csapata. Nagy tapsot neki! Ősi szellemek, jöjjetek indián testvéreim! A csatabárdon nem nyughat a földben, míg van falán a harci díszeink. Nagy Manitou szelleme szálljon közénk, nagy Manitou szelleme szálljon közénk. Mert olyan lesz, hogy az egyiken egy ilyen rózsaszín kentaur, ilyen majaharcos. Igen. A másik... Másik oldalon egy majaharcos, a harmadikon egy sima ló, és akkor a negyediken meg egy ilyen majanaptár. Jöjjetek örök vadászmezőkről, jöjjetek völgyekből és egyekről. Jöjjetek, jöjjetek ősi szellemek, jöjjetek indián testvéreim! A csatabárdon nem nyughat a földben, vég van falán a harci díszeink. A nagy Manitou szelleme szálljon közénk, a nagy Manitou szelleme szálljon közénk. Az Isten volt nekem, akit utánozni kezdtem. Mokaszint viseltem, s néha azt mondtam, hogy uff. Az ajtó mögül lestem, hogy a bölény hát, ha jön. Nem féltem, mert tudtam, hogy a végén lelövöm. Winnetou a legjobb, Apache indián, kiviszi el így ezt, még ezek után. Csaba!